Csukd be a szemed egy pillanatra, és képzeld el a következő helyzetet. Tudod, hogy munkába kell menned, és keresed a kocsi kulcsodat. Nincs meg. Ide mész, oda mész, megnézed az akasztón, kihúzod a fiókot, megnézed a szekrényben, nincs a kocsi kulcs, sehol. Egyre idegesebb vagy, egyre jobban pánikolsz, mert oda kell érned a munkába. Téged ott várnak, de nincs meg a kocsi kulcs. Ekkor a szobából kijön a lányod. Te ránézel, és a legnagyobb bizonyossággal, minden kétség nélkül tudod, hogy ő volt. Eltette. Ellopta a kocsi kulcsodat, mert kell neki az autó, mert el akarja adni, mert nem akarja, hogy vezess. És akkor szembesíted vele. És azt mondod, hogy elloptad a kocsi kulcsomat. Hol van? Add ide. És a szemedbe hazudik. És azt mondja, hogy micsoda? Már megint mit beszélsz, apu? Nem én voltam, hát 10 éve nem is vezetsz autót. Nem akarják elhinni, hogy a kocsi kulcs ott volt, és nem akarja elhinni, hogy te tudod, hogy ő volt. Ez egy félelmetes világ. Itt senki nem ért semmit. De nem, hogy senki nem ért semmit, hanem még a szemedbe is hazudnak. Azt mondják, hogy hazudsz. Azt mondják, hogy hülye vagy. Félre akarnak vezetni, meg akarnak lopni. Micsoda világ ez? Hát, üdvözöllek a Demens téveszmék világában. Ezt fogjuk ma körüljárni jó alaposan, mert az elloptad a kocsi kulcsomat, a megcsalsz, a megmérgezel, az ez nem az én házam, te nem vagy a feleségem, a megvertek, azért van itt rajtam az a kék folt, és minden egyéb, ami a Demens téveszmékhez tartozik, erről lesz ma szó. Az első az olyan életkörülményekre vonatkozik tulajdonképpen, hogy ez nem az én házam. Nyugodtan ide sorolhatjuk a hazamenési kényszert is, mert hogy én itt nem otthon vagyok, és haza akarok menni. Erről is készítettem egy teljes videót, úgyhogy ezt most csak érintem. De hasonló még ehhez az, hogy te nem a feleségem vagy, hanem egy betolakodó. És akkor szegény feleség még a házassági anyakönyvi kivonatot is előbányásza, és oda lobogtatja a férje elé, hogy dehogy nem én vagyok a feleséged 50 éve, de ez sem fogja meggyőzni a férjet. Tehát ilyen életkörülmények, meg ezek nem az én ruháim például, ez is egy nagyon jellegzetes dolog. Aztán van a következő, amikor a meglopnak, ez a téves eszme, erről is készítettem videót, elloptad a pénzemet címmel. Ez nagyon gyakran a pénz, a kocsi kulcs, eltűntek a dolgaim és meglopnak, körülforog, és talán ez a leggyakoribb. És hát ezzel is mi a csodát kezdjünk, azon kívül, hogy elmondjuk neki, hogy dehogy is loptalak meg, de hát nem fogja elhinni. Köti az ebet a karóhoz. A harmadik ilyen téveszme az a megcsalsz körülforog, tehát biztosan tudja, hogy neked, a feleségnek viszonyod van a kertész fiúval. Nem érdekes, hogy 85 éves vagy, nem érdekes, hogy 2 hónapja volt csípőműtéted, nem érdekes, hogy a kertész fiú az unokád lehetne, ezek semmi nem érdekes, hanem egyet tud, de az biztosra, hogy megcsalod vele. Nem mindig van meg a megcsaló személye, de maga a megcsalás ténye az számára 100%-ban igaz, és akkor jönnek ugye a vádaskodások, amivel én személyesen nagyon sokat találkoztam idős otthonokban, amikor ugye idős embereknek gyakran vannak ilyen kék foltok a bőrén. Nem feltétlenül azért, mert beütötte, hanem mert a bőrrel kapcsolatos ilyen biológiai változások miatt. És nagyon sokszor fordult elő az, hogy ő azt állítja, hogy ez a folt, ez azért van, mert valamelyik gondozó megszorította a kezét, vagy megütötte. És gondolj bele, hogy ez milyen helyzeteket képes teremteni. Tehát megvádolja mondjuk egy idős otthon dolgozóját azzal, hogy őt megverte. Most Angliából hozom ezeket a példákat, ezért nagyon konkrétan börtön jár, hogyha ezt mondjuk rábizonyítják valakire. Természetesen az idős otthonok ezt mindent az égvilágon dokumentálnak, kamerákat szerelnek be, nagyon sok módon védik le magukat a jogi következményektől, de ez nagyon nem vicces, amikor ilyennel vádolnak meg egy dolgozót, hogy megverte a lakót.
Szóval ezek a téveszméknek így a nagy dobozai, úgyhogy nézzük meg, hogy egyáltalán hogy a csodába alakulnak ki, és miért teremt az agyunk egy ilyen alternatív valóságot, ami ráadásul ilyen nagyon nehezen viselhető alternatív valóság. Úgyhogy nézzünk bele az agy működésébe. Az agynak az egyik alapfeladata az, hogy téged, a használóját biztonságban tartson. A legesleg alapabb feladat az, hogy életben tartson, és rögtön utána, hogy ha már életben maradtál, akkor legyél biztonságban. És az a 86 milliárd idegsejt, amiben az agy áll, és azoknak a kapcsolódásai, ez az egészen hihetetlenül bonyolult rendszer, az mind ezt szolgálja, hogy biztonságban legyünk. A biztonságnak az eléréséről két dolgot szeretnék kiemelni. Az egyik az, hogy folyamatosan pásztázunk. Ez nem tudatos, mert akkor nem tudnánk ugye normálisan működni, hanem van egy ilyen tudat alatti állandó pásztázása a környezetünknek az érzékszerveinken keresztül. Például, erre nagyon jó példa az, hogy van egy perifériális látásunk, és azt is látjuk, ami így oldalról jön. És hogyha bármilyen mozgást észlelünk, legyen ez akár egy légy csak, vagy csak egy meglebbenő függöny, azonnal oda kapjuk a fejünket, mert tudni akarjuk, hogy mi az. Ez azért van, mert az agyunk kiadja a parancsot, hogy nézz oda, és állapítsd meg, hogy biztonságban vagy-e, és ha nem vagy biztonságban, akkor azonnal cselekedj. És ezek a nagyon finom ilyen nüansznyi dolgok végig kísérik az egész életünket, állandóan pásztáz az agyunk, környezetben, a fülünkön keresztül, a szemünkön keresztül, minden egyes érzékszervünkön keresztül, és ha bármi változás van, akár csak egy légy rárepült a kezemre, azt azonnal tudnom kell, hogy micsoda, és azonnal tudnom kell, hogy kell-e vele valamit csinálni. Ez a pásztázás. Most van ennek egy sokkal összetettebb verziója, amin keresztül az emberek, és hangsúlyozom, az emberek értelmezik a világot. És ez pedig a sztori, a történetmesélés. Tudom, egy picit fura most itt ez a dolog, olyan, mintha így légből kapnám, de nem. Gondolj vissza arra, amikor a gyerekeid kicsik voltak, hogy mennyire nagyon fontos volt nekik az esti mese. És egy picit beszélgessünk az esti meséről, hogy de miért olyan fontos az? Azért annyira fontos az esti mese, mert a kisgyereknek a fejlődő idegrendszere, agya, a sztorikon keresztül értelmezi a világot, és ez a világértelmezés, mint központi fogalom, ez azért nagyon fontos, mert így tudja magát biztonságban tartani, hogy érti, hogy mi történik körülötte. Na most, amikor gyerekek vagyunk, akkor ugye az van, hogy egy fejletlen idegrendszerrel bekerülünk egy nagyon-nagyon összetett világba, és ezt az összetett világot a szüleink magyarázzák el nekünk. Jön anyu, és elmagyarázza, hogy mi történt velem ma egy mesén keresztül. Mert a kismaci is pont olyan, hogy óvodába jár, és a kismaci egy kicsit összekülönbözött a játszótéren a másik kismacival, és akkor a gyereknek az agya elkezdi feldolgozni a vele történteket egy mesén keresztül. És ami még nagyon fontos, hogy van a történetmesélésnek egy nagyon erős érzelmi része, ugye az anyuka személye, akihez oda lehet bújni, olyan finom, meg megpuszilgat, meg még egyet is mesél, meg megcirógatja. Tehát ez a nagyon erős érzelmi kontextus, meg az információ, ami a sztoriban van, az szolgálja az agynak a fejlődését tulajdonképpen, hogy a gyerek megértse, hogy mi történik vele, és tudja maga körül értelmezni a világot, és ezáltal biztonságban legyen benne. Na most, miért fontos ez a téveszme megértéséhez? Azért, mert az agynak ez az értelmező funkciója, tehát még egyszer a sztorikat használja fel a világ értelmezésére. Márpedig a sztorik, azok olyan elemekből állnak, amik így össze vannak kötve. És hogyha olyan sztorit talál az agy, amiből hiányoznak elemek, mert hogy a demenciában elkezdenek így szétesni ezek a világértelmezések, akkor fogja magát az agy, és belerak egy elemet, hogy teljes legyen a sztori.
Na most egészséges aggyal, hogyha én azt mondom, hogy hiányzik a kocsi kulcsom, meg meglátom ott a lányomat a szoba sarkában, akkor nem feltétlenül fogom összekötni, hogy te voltál az, aki ellopta a kulcsomat. Attól én még az egészséges agyammal átlátom azt a kontextust, hogy biztos elraktam valahova a kulcsomat, és majd mindjárt megtalálom, tehát nem feltétlenül fogom rá tolni a lányomra a felelősséget, sőt, pontosan tudom, hogy nem ő volt. Viszont demens aggyal az a leépült, már nehezen működő, toxikus anyagokkal telelévő agy ilyen egyenes útvonalat képez, és azt mondja, hogy nincs kulcs, ott egy ember, ergo elloptad. Tehát A pontból C pontba úgy jutok el, hogy csinálok egy B pontot. Most ez a B pont, ez mindig valami érzelmi dolog. Hogy felháborodom, hogy tudom, hogy meglopsz, hogy hazudsz nekem, hogy... Tehát egy ilyen nehéz érzelem, mert így tudja értelmezni demens módon a világot. Most jön a lány, aki ezt az érzelmi elemet, amit apu ugye belerakott, így rátronfol egy logikai ténnyel, és azt mondja, hogy lehettem volna én, amikor itt se voltam. Vagy, apu 10 éve nem vezetsz, hát már rég nincs ott az a kocsi kulcs. Vagy, apu hova az égbe akarsz menni, hát milyen munkahelyről beszélsz, hát 83 éves vagy, és 30 éve nyugdíjba mentél. Tehát berak egy ilyen logikai érvelést, amit a demens már abszolút nem ért, mert nincs is hozzá eszköze, hogy ezt a logikai érvelést megértse. Ő csak azt érzi, hogy ellenállnak neki, hogy hazudnak neki, ugye még egy érzelem. Hogy ez egy olyan világ, ahol mindenki hülye. Hát nem igaz, hogy nem látják, hogy nekem van igazam. És ezáltal jön létre az a robbanásszerű konfliktus, ami abból adódik, hogy a családtag, a lány, akit megvádoltak, az teljesen jogosan hát terhelődik azzal, hogy őt megvádolták, és nyilvánvalóan visszavág. Mert mi mást is tenne információ, tudás hiányában, plusz egy nagyon erős érzelmi terhelés alatt. Hát mi mást mondani, mint az, hogy dehogy én voltam. Nézzünk még tovább az agynak ezt a sztori kipótló részét. Biztos, hogy voltál ilyen helyzetben, kamasz gyereked, nem jött haza a buliból a megbeszélt időpontra. Nem lehet elérni telefonon se, ki van kapcsolva. És ez az érzés, ez szerintem az egyik legrosszabb szülői érzés, hogy hol a gyerek. Ugye? És mindenféle érzelmi dolgon átmegyünk, hogy először is megfojtom, megölöm, hol van ez a hülye gyerek, 10-szer is felhívom, oda megyek érte. Tehát tényleg az egészen borzasztó szenáriók tudnak az ember fejébe lenni. Eljutunk odáig is, hogy biztos, hogy bedrogozták, drogot raktak az italába, megölték, nem jön haza többet, rendőrségre, mikor menjek, és zakatolnak ezek a gondolatok, őrületes szorongást keltve az emberben. Biztos, hogy átéltél ilyet, és biztos, hogy tudod azt, hogy ez tényleg nagyon rossz. Na most a gyerek ugye előkerül, mert mindig előkerül előbb-utóbb, és hogy hazajön a gyerek, akkor attól függően, hogy neked mekkora volt a szorongás szinted, fogod lereagálni az ő hazajöttét. Tehát ha szétszorongtad magadat, és már láttad a 3 napos hulláját magad előtt, akkor 2 módon fogsz reagálni, vagy. Az egyik az az, hogy vagy leordítod a fejét, hogy hol voltál már megint, megmondtam, hogy a telefonod, stb. Vagy ennek az ellenpontja, de ugyanannyira érzelmileg töltött, hogy zokogva borulsz a nyakába, és azt mondod, hogy édes Istenem, azt hittem, Jézusom, de jó, hogy hazajöttél, kisfiam. De mind a kettő ugyanannyira töltött, ugyanannak a dolognak a 2 oldala. Tehát az agy mindig úgy pótolja ki a részleteket, amilyen a te szorongás szinted. Mert egyébként, hogyha te nem szorongtál, amíg a gyereket vártad, csak úgy mérgelődtél egy kicsit, és arra gondoltál, hogy ez a hülye gyerek már megint mit csinált a telefonjával, de úgy egyébként azért egyben maradtál, akkor amikor hazajön a gyerek, akkor nem fogod se agyon leszúrni, se pedig zokogva a nyakába borulni, hanem maximum egy kicsit morogsz neki, hogy fiam,
a francia nem kapcsolod be a telefonodat, hát megbeszéltük. Tehát az agyad mindig pontosan olyan érzelmi tartalmú részletekkel tölti ki a hiányzó részeket, amilyen a szorongás szinted. Na most a demenciában ugyanezt történik. Tehát, hogyha neki őrült magas volt a szorongás szintje, mert nincs meg a kulcs, mert meglopnak, mert még hazudnak is, mert tudom, hogy itt volt a kulcs, és munkába kell mennem, és hol a kulcs, és nem akarják, hogy vezessek, és le akarják nyúlni az autómat, és el akarják adni az autómat, és ki akarnak engem ebrudalni innen. De ez egy őrületesen magas szorongás szinten jár, és amikor megjelenik a szobából a lány, akkor jön az, hogy a robbanásszerűen, hova tetted azt a kulcsot? Már megint, és a hazudsz, és akkor a lány meg lefagy, hogy mi van? Jézusom! De ő is hasonló intenzitással fog válaszolni, hogy beszélj a megint hülyeségeket, apu. És ebből jön a robbanásszerű konfliktus. Nagyon fontos megérteni a téveszméknél az agynak ezt a hiányzó láncszem kipótoló szerepét, ami egyébként teljesen hajmeresztő hülyeségnek tűnik nekünk, de mégis így működik, mert így tartja az demens agy a demenst biztonságban. Mert így tudja a demens agy értelmezni a világot. Nagyon-nagyon fontos, hogy mindig biztonságra törekszik. Mindig téged akar az agyad védeni. Ha egészséges, akkor is, és ha demens, akkor is. És a téveszmék az ebből jön, ebből a teljesen eltorzult valóságérzékelésnek megfelelő agykipótoló szerepnek a megnyilvánulásából, sztori elemkipótoló megnyilvánulásából. Nagyon-nagyon fontos megérteni a téveszméknek ezt a természetét. Most a kérdés az az, hogy oké, jó van, Zita, most már értem, mi a téveszme, de attól még megőrülök tőle, hogy azzal vádol, hogy megcsalom, hogy ellopom, hogy hazudok neki, hogy megverem, hogy megmérgezem, hát attól még hogy tudjam ezt jól lereagálni. Még egy dolgot hadd mondjak el, mielőtt rátérünk így a konkrét cselekvésekre, hogy a téveszméknek mindig van valamilyen igazság magja. Ez egy nagyon-nagyon érdekes dolog, hogy valahonnan indul az a téveszme. Lehet, hogy úgy tűnik, hogy teljesen hajmeresztő és semmiféle kapcsolata nincs a valósággal. Hát a tieddel valószínűleg nincs is, de az övével nagyon is van. És mi ez az igazságmag? Például itt a struszkulcs esetében lehet egy olyan, hogy mondjuk néhány nappal korábban volt egy olyan konfliktus a lány és az apa között, hogy az apa mondta, hogy ő akar vezetni. A lány megmondta, hogy apuka, de hát hogyan vezetnél már? Hát nincs is jogosítványod, meg hát beteg is vagy, meg nem vezetsz, nem, meg amúgy is ez az én autóm, én vezetek. Mondjuk volt ebből egy konfliktus, de hát muszáj volt elvinni aput a fogorvoshoz, ezért beültek az autóba, és ennek a konfliktusnak, meg annak a közlésnek, hogy te már nem vezethetsz, megmaradt az érzelmi lenyomata a demens agyában. Az információ az már sehol sincs, a kontextus már sehol nincs, de valami ott motoszkál, egy ilyen érzelmi lenyomat azzal kapcsolatban, hogy engem nem engednek vezetni. Most eltelik néhány nap, mondjuk, vagy néhány hét is akár, mert ugye a demens az időben is el van veszve valahol, és akkor jön egy ilyen kocsikulcsos dolog, hogy nincs ott a kocsikulcsom. És akkor az agya megint csak így összeköti ezt a két dolgot. Tehát azt a napokkal ezelőtti érzelmi lenyomatot, hogy nem hagynak engem vezetni, meg a hiányzó kocsikulcsot, és akkor így összekötődik ez a kettő. Megint ilyen teljesen eltorzított kapcsolat jön össze, de így működik a demens agy. Tehát, hogy mindig van valami igazságmagja. Ha azzal vádol meg, mondjuk, hogy megcsalsz, akkor ezért, hogyha jól magadban nézel, te mint feleség mondjuk, a megvádolt, akkor bizonyára találsz valamit a múltatokban, hogy ott azért volt szerepe a féltékenységnek a kapcsolatotokban. Az is lehet, hogy megcsalás volt. Az is lehet, hogy egyébként ő lépett félre, és ez rád volt igen rossz hatással, és ebből volt mondjuk egy házassági válságotok.
És ez az érzelmi lenyomat is megmaradhat, és akkor majd előjön demenciában így, hogy megcsalsz, és el akarsz hagyni. Mert egyébként azért a megcsalásos vádaskodás mögött nagyon sokszor van az a félelem, hogy el akarsz engem hagyni, hogy nem vagyok elég jó. Na most ennél rémisztőbb, hogy el akarsz engem hagyni, te, akitől a biztonságon függ, hát kevés dolog van. Csak ezt megint csak nem így mondja, és nem ilyen kulturáltan verbalizálja, hanem kijön egy ilyen robbanásszerű viselkedési tünetben. Na, de most már tényleg térjünk rá arra, hogy és akkor mi a jó eget tegyünk. Hát az első az az, hogy nagy betűkkel villogva ideírom, hogy ne vitázz. Ne állj ellen. Soha. Nyilván 10-ből egyszer tudod ezt megcsinálni, mert ugye te is nagyon érzelmileg fel vagy spannolva, de igazából kettőtök közül csak te vagy az, aki egy picit hátra tud lépni, és úgymond kontrollálni tudja magát, tehát tud egy másodperces szünetet tartani a visszavágás előtt. Mert hogy csak te vagy az, aki tudod szabályozni saját magadat, ő nem tudja, és csak te tudod magadnak azt mondani, hogy ez egy téveszme. Ezt nem ő mondja, hanem a betegség. Ezt nem ő cselekszi, hanem a leépült agya. Tehát az első és legfontosabb, hogy ne vitázz. Ami nagyon fontos, az az, hogy ne állj vele szembe fenyegetően, és kezd el neki mondani, hogy de nem csallak meg. Nem én voltam. Megértetted? Mert akkor a testbeszéded azt fogja neki jelezni, hogy fenyegetve van. Tehát a legjobb, hogyha amikor rákezd erre a marhaságra, akkor egész egyszerűen félreállsz, és kiállsz az ő személyes teréből, és elmész. Egész nyugodtan átmehetsz a másik szobába is, egy picit ha magától is lecseng a helyzet, de ha nem cseng le a helyzet, akkor se vitázz. Hanem a legegyszerűbb. Szóval talán a legjobban betartható módszer az, hogy megismétled neki azt, amit ő mondott. Tehát azt mondod, hogy úgy gondolod, hogy megcsallak. Nagyon rossz ez neked. Vagy sajnálom. Vagy látom, aggódsz azon, hogy eltűnt a kocsi kulcsod. Hű, de bosszantó. Tehát, hogy megismétled neki ugyanazt, és ezzel egy kicsit már is elkezdted nyugtatni a konfliktust. Azzal, hogy nem álltál ellen. Tehát ha már ennyit meg tudsz csinálni, hogy arrébb mész, kimész abból a fenyegető térből, arrébb mész egy kicsit, és ezt mondod neki, hogy látom, eltűnt a kocsi kulcsod, hű, de bosszantó. Akkor már is rengeteget tettél. Nagyon sokat tettél, mert elejét vetted ennek a robbanásszerű konfliktusnak. Ha ez is megvan, és meg tudtad csinálni, akkor tényleg nagyon ügyes vagy, és nagyon megdicsérlek, és akkor léphetünk egyel tovább. Ennek a technikának az a neve, hogy redirection, tehát hogy egy ilyen új pályára állítás. Tehát elvonom a figyelmét, és így egy kicsit elterelem. Elterelés talán a legjobb magyar szóra. Tehát ha már elejét tudtad venni ennek a robbanásszerű konfliktusnak, akkor egy picit így megfogod esetleg a vállát, és így elirányítod mondjuk a konyha felé. Gyere, nézzük meg a sütit, amit sütöttem. Ha van olyan dolog, ami érdekli, mondjuk a kert, akkor azt nagyon gyorsan itt be kell vetni. Gyere, nézzük meg a veteményest. Képzeld, kinőtt a sárgarépa. Tehát ez az elterelés, amikor így levesszük az ő beakadt figyelmét arról az egyébként őt is nagyon kínzó dologról, az is egy nagyon nagy előrelépés lehet. És hogyha már ennyit meg tudtál csinálni, hogy kimentél a személyes teréből, megismételted, amit mondott, és még egy új pályára is állítottad, akkor a lehető legtöbbet tetted annak érdekében, hogy így deeszkalálódjon, tehát hogy így múljon el ez a nagyon rossz érzés egyébként neki is. Mert hogy azt el kell mondanom, hogy ezek az érzések, ezek teljesen valósak. Tehát minden egyes téveszme mögött áll egy érzelem, és ezek ilyen nehezen viselhető érzelmek. Például állhat mögötte az, hogy ugye a megcsalásnál, hogy elhagysz. Hát nagyon félek ettől, hogy elhagysz.
De nem tudom ezt így elmondani, mert demens vagyok, tehát a viselkedésemmel fogom jelezni így. Aztán megint csak, ha arra gondolsz, hogy ez milyen rossz érzés, amikor az embertől lopnak. Borzalmas. Hogy eltűntek, eltűnt valami, behatoltak a személyes terembe, benyúltak a táskámba, megloptak. Szörnyű érzés. Tehát sokkal inkább a megértésre vágyik ő, meg a megnyugtatásra vágyik ő. Csak most ez az utolsó gondolatod egy ilyen helyzetben, hogy jaj, szegény, hát biztos megnyugtatásra vágyik, ugyanis te is fel vagy spannolva. Jogosan. De ha hátra tudsz lépni, arrébb lépni, megnyugtatni csak annyival, hogy látom a kocsikulcsod hiánya aggaszt, akkor magadat is lenyugtattad, tehát nálad van a kontroll, hogy nem mész bele. Aztán van az úgy, hogy jó belemenni a játékba. Tehát, hogy elfogadod a kihívást, és egyszerűen velemész az ő valóságába. Ez egy nagyon érdekes módszer, nem is mindenkinél működik, de kipróbálni mindenféleképpen érdemes. Annál a típusú téveszménél, amikor mondjuk pont a kocsikulcs az ide vág, hogy autóval kell menni munkába. Tehát már nincs meg az, hogy 30 éve nyugdíjba mentem, hogy már a cég sincs, meg én se tudok már dolgozni, meg autót vezetni se tudok, meg semmi nincs meg, hanem ugye vissza van csúszva az időben, arra az időszakra, amikor neki menni kellett dolgozni. És egy ilyen esetben a következőképpen tudsz belemenni a játékba, ezt jelentkezem, kipróbáltam, és működött Gabinál, az Alzheimeres hosszú távú kliensemnél. Ő orvos volt, és voltak ilyen téveszméi, hogy menni kell, mert várják a betegek. És nekem az a módszer, amit egyébként a család ajánlott, nagyon jól működött, hogy mondtam neki, hogy fölhívtam, kezembe vettem a telefont tényleg, és akkor belehümmögtem, hogy jó, oké, rendben, köszönöm, igen, átadom. És átadtam az üzenetet, amely üzenet az volt, hogy ma zárva van a rendelő, mert tudom én, csőcsere van. Elromlott a villanyrendszer, és újra kell húzalozni. Tényleg ilyen hajmeresztő hazugságok voltak időnként, és ezek használtak. De holnap már megyünk dolgozni, persze. Most Gabinak nem tűnt fel, hogy miért engem hívnak ugye az orvosi rendelőből, meg ilyenek már nem voltak meg neki, hanem őt az nyugtatta meg, hogy holnap már megyünk dolgozni, ma van valami akadálya, úgyhogy nyugodtan vissza lehet menni üldögélni a kertbe. Tehát érdemes belemenni, legalábbis kipróbálni, hogy ez a játékba belemenés, ez működik-e nála. Mert ha igen, akkor ez egy tök ártalmatlan módszer, úgy hívják különben, hogy terápiás füllentés. Ez egy teljesen ártalmatlan módszer, és nagyon jól szolgálja azt a célt, hogy lenyugtatod. És nem ugye eszkalálódik a helyzet, hanem lenyugtatod. Mert azért itt egy nagy mondatot hagy mondjak, hogy nem az a lényeg, hogy igazunk legyen, hanem az a lényeg, hogy ő megnyugodjon, és ezáltal nekünk is könnyebb legyen. Na most, itt a végére még egy kiegészítő gondolat. Hogyha ezek a téveszmék hirtelen jönnek a semmiből, és nagyon intenzívek, és nagyon furcsán hatnak, mert idáig nem csinálta, és ezért ilyen döbbenet erejével hatnak, hogy most ez tényleg honnan jött, akkor arra is kell gondolni, hogy a téveszméknek, meg ennek a zavartságnak a megjelenése kapcsolatban lehet valamilyen fertőzéssel. És ez azért nagyon fura, mert egy ilyen viselkedési változást nem szoktunk a fertőzéshez kötni, de közben ez lehetséges. Általában egyébként húgyúti fertőzésről van szó, mert keveset ivott, és ezért besűrűsödött a vizelete, felszaporodtak a baktériumok benne, és ez tud ilyen nagyon erős zavartságot okozni, aminek lehet egy tünete ez a téveszme dolog. Tehát ilyenkor, hogyha hirtelen jön a nagy semmiből látszólag, akkor mindenféleképpen érdemes megnézni, hogy miért pisilt. És hogyha a vizelete sötét színű és még rossz szagú is, akkor elég jó esélyünk van húgyúti fertőzése, és akkor az első és legfontosabb, hogy nem magyarázzuk el neki, hogy nem csallak meg a szomszéd fiúval, hanem adunk neki egy jó nagy pohár vizet, igyon, és egyébként pedig kell orvossal beszélni, mert ez egy antibiotikummal jól karbantartható.
És az is lehet, hogyha a téveszmék egyre sűrűbbé válnak, meg egyre bizarrabbá válnak és intenzívebbé, akkor bizony a pszichiáter tud ezzel foglalkozni, mert van rá gyógyszer, ami ezeket a téveszméket hát valamelyest így csillapítja és elviselhetővé teszi. Úgyhogy erre is gondolni kell, hogy valami fizikai ok van mögötte. Mert egyébként a téveszmék, és tényleg ez az záró gondolat, igazából az agynak az összezsugorodásából és az agyi változásokból adódik. Tehát nem lehet megmondani azt, hogy X vagy Y agyterülete leromlott, hanem egyszerűen az a zsugorodó és egyre több toxikus anyaggal megtelő agy így általában véve rosszul működik. És ennek az egyik megnyilvánulása az általában vett gondolkodási hiba, szoftverhiba, a téveszmék megjelenése. Úgyhogy én abban reménykedem, hogy igen alaposan körbejártam, és egy picit könnyebben megértem, mert talán ez az egyik legnehezebben viselhető tünet demenciában, és az ő védelmében is, de pont ugyanannyira a te védelmedben is, ezt nagyon meg kell érteni, hogy mi a természete a téveszméknek, és hogyan kell lereagálni. És hogyha egy dolgot viszel el ebből az egész hosszú videóból, akkor az az legyen, hogy a betegség beszél, nem az ember. A betegség cselekszik, nem az ember. Tehát a te feladatod az, hogy ha kell, akkor a környezetén változtass, amit kell, amit kell és amit tudsz, és saját magadat védd azzal, hogy valahogy megtanítod magadat arra, hogy stop, nem megyek bele ebbe a konfliktusba, saját védelmemben. Nyugodtan legyél önző. Úgyhogy hát nagyon reménykedem, hogy sikerült egy ilyen fontos dolgot egy picit érthetőbbé tennem. Úgyhogy most elköszönök, és hamarosan jelentkezem a következő demencia videóval. Sziasztok!